Áldás békesség! Elmondanám műsorunkat. Bartók Bélától hoztunk még kórusművet. Cím szerint Elment a madárka, bolyongás, bánat, keserves, majd Kodály Zoltántól 150. Genfi Zsoltárt fogjuk énekelni. Ezután Éva Ugalde tőle Miserere című kórusművet, és végül Kodály Zoltántól Esti dal. Fogadják szeretettel! Post üzente vissza.
köszönjük, és azt a gondosságot is, hogy tényleg a címünkhöz igazítva állították össze ezt a mai műsort.